futam, elindult a második előfutam, és nagyon jó startot vett a csemői versenyző, most ő állt az égre, tehát Csemő vezet, mögötte Nagykőrös, és a kicsit rosszul indult Ceglén Bercel azonban zárkózóban van, vezet azonban továbbra is Csemő. Csemő van az élen. Második. Hiszen a Ceglén Berceli versenyző megszerezte a második pozíciót, és mindez azt jelenti, hogy valószínűleg fogja támadni az eddig vezető Csemői indult van, akkor, amikor még egy-két kör van hátra ebből a versenyből, és Csemő van az élen, azonban fokról fokra közelít hozzá a Ceglén Berceli versenyző, Nagykőrös egyelőre le van maradva. Most már csak mintegy 2 hossznyi az előnye Csemőnek, 2 hossz az előnye Csemőnek. Most úgy tűnik, hogy tartalékolnak majd az utolsó körre. Minden esetre Csemő vezet, mögötte Ceglén Bercel a 3. helyen galoppozik Nagykőrös. Csemő kontrollálja a versenyt, és elindul az utolsó kör, fokozódik az iram, Csemő van elő, mögötte Ceglén Bercel, vajon Csemő vagy Ceglén Bercel fogja behúzni ezt a versenyt? Minden esetre Csemő még vezet Petrik Tamással, Bájos a lóneve, ő vezet egy kicsit talán, mint hogyha nőne is az előnye, Csemő van elő, mögötte Ceglén Bercel, 3. helyen Nagykőrös, Csemő vezet akkor, amikor az utolsó kanyarhoz érkezik a mezőny, Csemő van elő, mögötte Ceglén Bercel, második Ceglén Bercel, és harmadiknak érkezik be Nagykőrös. Várjunk!